Már nagyon sokszor eltoltam magamtól a választ ebben a kérésben, de a minap ismét szembe jött velem Tim Morozov videója, és gondoltam, belenézek, és megnézem, hogy milyen izgalmas a műsor. És hát nagyon is. A kíváncsiság hajtott, ezért rákerestem, hogy eddig összesen hányan komment érkezett a videóim alá, amiben szerepel a Tim Morozov név. Nem csinálnék olyan témáról videót, amiről tudom, hogy csak engem érdekel, mert akkor inkább meghagyom saját magamnak a véleményemet. A Tim Morozov név eddig összesen, és ez valami hihetetlen, több mint 70-szer szerepel a videóim alatt. Érdekelne a véleményed Tim Morozovról. Nagyon hiteles. Tim Morozov. Nagyon érdekel. Leghitelesebb szellemvadász a világon. Kegyetlenül hiteles. Nem semmi a csávó. Nagyon hiteles. És ebbe a számba még nem számoltam bele az e-maileket és a privát üzeneteket, és hogyha jól emlékszem, szerintem tegnap is érkezett egy ilyen komment, privát üzenet. Most már megnézem. Igen. Tegnap 19 óra 51 perckor érkezett egy link, és a hozzátartozó jó pár mondat. És hogyha megnyitom a linket, akkor Tim Morozov. Azt látom ezekből a visszajelzésekből, hogy nem én vagyok az egyetlen, akit lehoztak a szerről ezek a videók, és hogy milyen videók, itt lesz a leírásban Tim Morozov csatornája. Ennyit megérdemel, hogyha már belőle van a mai content. Ez egy rövid kis videó lesz, mert azt már most tudom előre, hogy ez a videó vagy le lesz tiltva, vagy 2 videó felett Tim Morozov kolléga fog rendelkezni. És azért is vagyok biztos két lehetőség valamelyikében, mert Tim Morozov nem az az ember, aki úgy nagyon szereti a véleményeket. Vagyis de szereti, de csak akkor, hogyha pozitívak. Mert ha bármilyen Tim Morozov számára nem tetsző véleményt fogalmaznál meg a videói alá, akkor biztos lehetsz benne, hogy hamarosan törlik majd a kommentedet, és a kommenteddel együtt úgy téged is a csatornáról. Még mindig nem csaptam fel rendvideósnak, bár annyira élvezném. Ahogy azt is, hogyha valaki rólam készítene egy rendvideót, legalább tudnám, hogy min kell változtatnom, de sajnos ma már nem a szabad véleménynyilvánítás korát éljük. Visszatérve a lényegre, ebben a videóban elmondom röviden a véleményemet és gondolataimat az elmúlt időszak egyik legnagyobb és leghitelesebb orosz szellemvadászáról, aki mindig túlmutat a nagyszámok törvényén, mert vele mindig történik valami. Először is néhány szó Tim Morozov YouTube-os karrierjéről. Aki nem ismerné, bal oldalt látjuk Tim Morozovot, jobb oldalt pedig Denist. Ők ketten egy közös csatornát üzemeltettek, a Nerv Paranormalt, majd a közös sikerek után úgy döntöttek, hogy a közös munkát megszakítják, és külön-külön folytatják tovább. Egyébként a közös csatornájuk ma már Nerv Fortnite néven üzemel, ami engem arra enged következtetni, hogy a szakítást követően eladták a közös csatornájukat, szóval a két fickó, Tim és Denis úgy döntött, hogy a nagy sikerek után mégiscsak szétválnak, és külön-külön folytatják tovább. Denisnek ma 2 csatornája van, az egyik a Darkos Paranormal, a másik pedig a Dark Life. Ahogy Denis, úgy Tim Morozov is 2 csatornát indított, az egyik az a fő csatorna, a Tim Morozov, a másik pedig mondhatni a vlog csatorna, az Atmarozov. Az indok a közös munka megszakítására az volt, hogy olyan sűrű mindkettőjük napirendje, hogy nem tudják a közös munkát úgy időzíteni, hogy az mindkettőjüknek megfeleljen. De véleményem szerint csak rájöttek, hogy több csatornából és ha külön-külön folytatják tovább, akkor összesen 4 csatornából sokkal több pénzt ki lehet facsarni, mint egy nagy csatornából. Rögtön bele is vágok a lényegbe, Tim Morozov videói között több olyan pillanat is van, amit nem bírtam mosolygás nélkül. Azért is nehéz az ilyen szellemes videók gyártása, mert ha hiteles akarsz maradni sokáig, akkor nem szabad elbuknod. Ezt úgy értem, hogy még véletlenül sem szabad olyan videót feltölteni, ami egy kicsit már túl sok, nem szabad, hogy megjátszottnak tűnjön. Mert ha csak egyszer is azt érzi a néző, hogy átverted, azok után már nem fog visszatérni, hogy még több videót nézzen meg tőled. Tim Morozovnál egy ilyen egyértelmű videó van, amikor már maga Tim is azt érezte a visszajelzések alapján, és a dislike-okat látva, hogy átlépett egy határt, amit nem kellett volna. És ha nem csal az emlékezetem, akkor szerintem ez volt az első videó, amit én is láttam tőle. Ebben a videóban Tim úgy dönt, hogy az erdőben alszik pár napot, annak érdekében, hogy hát ha lencse végre kap egy yetit. Az első nap csak pár lábnyomot, viszont a következő nap a kihelyezett csapdáknak hála, az egyik csengő megszólal, Tim ekkor azonnal a kezébe kapja a fegyverét, és kimegy körülnézni. Nem talál senkit, viszont utólag ezt látja a kamerám. Utólag azért is kapott nagyon sok támadást ez a videó, mert egyértelmű, hogy nem egyet itt látunk, hisz teljesen úgy mozog, mint egy ember, és ráadásul még nem is nagyobb egy embertől. Annak ellenére, hogy a talált lábnyomok elég nagyok. A lényeg, hogy Tim elég szépen kapta a savat erre a videóra, és erre ő is rájött, ezért a következő videójában inkább arra jut, hogy még menti a menthetőt, és inkább bevallja, hogy csak az egyik haverja szórakozott Yeti jelmezben. Sokak szerint, és szerintem is, ez a Yeti jelmezbe bújt valaki nem más, mint Denis, Tim korábbi munkatársa,
Ezt onnan lehet tudni, hogy szinte ugyanolyan a hangjuk. Mert ha összehasonlítjuk a két hangot, ez Denis hangja, ez pedig a Yetié. A hangszín az ugyanaz, csak a maszk miatt van egy kis mélyebb beütése a Yeti hangjának, viszont ami sok mindent elárulna, az az a pillanat, amikor a Yeti leveszi a maszkot, viszont ekkor Tim azonnal jól hallhatóan eltorzítja a Yeti hangját, erre pedig itt a bizonyíték. Что мне хорошо? И мне хорошо, и тебе просмотры. Нафига мне просмотры? Что мне хорошо? Что мне хорошо? Ez az apró kis hiba, amit Tim valószínű utólag csak véletlenül hagyott benne a felvételben. Ha bárkinek is kétsége lenne afelől, hogy Tim Morozov a leghitelesebb szellemvadász-e, annak azt kell, hogy mondjam, hogy nem ő a leghitelesebb, sőt a hitelesség elég messze áll tőle. És ezt ma már ő sem rejti véka alá. Ugyanis ha a csatornája névjegyére kattintunk, láthatunk egy először orosz leírás, majd egy angol leírást is, ami magyarul a következő. Az én nevem Tim Morozov, szórakoztató videókat készítek, miközben egyedül utazom rejtélyes, misztikus és elhagyatott helyeken. A videó szórakoztatás céljából készült, és nem állítja azt, hogy a videóban látottak valós történések. Jó szórakozást! A Yetis videó azért is volt fordulópont Tim csatornáján, mert a Yetis videó után kb. Egy hónappal Tim már nem csak oroszul írta ki minden videója elé az alábbi felhívást, ami amúgy megegyezik a csatorna leírásával is, szóval Tim már nem csak oroszul, hanem már angolul is figyelmezteti a nézőket minden videója elején, hogy ő nem állítja azt, hogy a videóban látottak valóban megtörténtek. Az meg már egy másik történet, hogy ez a felhívás vagy figyelmeztetés legyen ez bármi, gyakorlatilag van is, meg nincs is. Mert olyan rövid ideig látjuk, hogy szinte még fel sem fogom, hogy ezt talán olvasni kéne, már el is kapja a szemem elől a szöveget, utólag meg már nem tekerek vissza, mert azt gondolom, és a nézők is így gondolkodnak, hogy biztos nem volt olyan fontos, ha csak egy másodpercig látjuk. De már pedig nagyon is fontos, és ezt maga Tim is tudja, ezért is kapja el egy másodperc után a felhívást, ugyanis ezen szöveg elolvasása után egy kicsit sem lehet a hiteles szóval jellemezni Tim Morozov videóit. Tim és Denis feltételezhetően továbbra is együttműködnek, de ha Denis épp nem ér rá, akkor nagy valószínűséggel Láma ugrik be helyette. Az alábbi csatorna Láma csatornája, aki Tim videóit elemzi, és cserébe a segítségért Tim a leírásba is beszúrja Láma csatornáját. Láma személyében egy fiatal hölgyről van szó, akiről nem lehet tudni, hogy kicsoda, viszont egyes berkekben úgy gondolják, hogy Láma az, aki a női kísértett hangot szolgáltatja Tim videói alá, ráadásul hobbi szinten még rajzol is, szóval feltételezhetően néha még a grafikában is besegít Timnek, mondjuk például ebben. Visszatérve még pár mondat erejéig a videókra, bár a leírás után miszerint egyik videó sem állítja, hogy valós eseményekről van szó, úgy érzem, hogy ezek után szinte felesleges többet beszélnem róla, de ha már itt vagyok, akkor még néhány mondat Tim videóiról. A videók mindegyik egy olyan koncepcióra épül, hogy a csattanó ne a videó elején és ne a közepén, hanem már majdnem a videó végén legyen. És már csak ebből a felépítésből is sejthető a megrendezettség, és valamint abból is, hogy Timnek nincs olyan videója, amiben nem történik semmi a kamerák előtt. Valaminek mindig történnie kell, még akkor is, ha azt semmi sem indokolja. Mindez érthető, és gyakorlatilag még belekötni sem lehet, hisz egy megrendezett műsorról van szó, amire a készítő igaz, hogy csak egy másodpercben, de akkor is felhívta a figyelmünket. Az a sok kamera, amivel Tim rendelkezik, az a sok kamera is nagyon előnyös tud lenni, ha egy ilyen műsorról van szó. Hisz a vágásokkal mindent úgy lehet játszani, ahogy az a nagykönyvben meg van írva. Hisz ha mindez élőben menne, akkor lefogadom, hogy nem lenne ilyen izgalmas a műsor, sőt, talán nem is történne semmi, mert Tim tuti nem szeretné növelni a lebukás esélyét egy élőadás kockáztatásával. Szóval 1. Tim videójában mindig történik valami. 2. A sok kamera lehetővé teszi, hogy úgy alakítson egy felvételt, hogy azt ő akarja. Ott és akkor vágjon ki egy hibát, amikor csak akar, hisz lehet, hogy az a hiba a másik kamerán már nem látszik. 3. A történések között egyetlen egy olyan furcsa dolog sincs, amit én itthon ne tudnék reprezentálni. A baba leesés egy átlátszó húzallal sima ügy. Elektromágneses értékek növelése csupán egy telefonhívással bármikor növelhető. Karmolások az ajtón egy snitzerrel bármikor. Már csak azt nem értem ennél a karmolásnál, hogy miért nem látjuk ekkor az ajtóval szemben lévő kamerát, ami egész végigment, és ami rögzíthette volna, hogy kerültek az ajtóra ezek a karmolások. Hát valószínű azért nem látjuk, hogy készülnek a karmolások, mert nagy valószínűséggel Timet láttuk volna a videóban, ahogy egy snitzerrel feszegeti az ajtóra száradt festéket. Szellemelsuhanás, egyetemben látszik ezen a felvételen, hogy egy szerkesztésről van szó, ráadásul még nem is egy olyan jó szerkesztésről, több sebből is vérzik, elkapkodott a maszkolás, a felvételre direkt került egy blur réteg, hogy ne látszanak az apróbb hibák, valamint utólag a felvételre került egy svenk is, amely szinte elárulja, hogy belenyúltak a felvételbe, szellemtábla, egy erősebb mágnes segítségével a gyűrű alulról mozgatható, ahogy azt csak akarjuk
amit már csak egy kis maszkolással kell utómunkálni. A tárgyak, vagy ez esetben a szék mindig arra mozognak, amerre azt az elhúzás szempontjából meg lehet oldani, és azt már meg sem említem, hogy nincs olyan felszerelés, kamera, hangrögzítő vagy bármilyen technikai eszköz, ami képes egy egész éjszakát kibírni töltés nélkül úgy, hogy közben folyamatosan megy a felvétel. Ez ebben az esetben sincs másképp, ugyanis Tim felszerelése nem is megy egy egész éjszakát, mert szinte mindegyik videójában, amint elindítja a felvételt, rá pár percre már azonnal megtörténik az első, majd a második, majd végül a műsor csúcspontja, azután pedig hirtelen vége is a videónak. Szóval Tim videói szempontból, a realitás szempontjából sem állják meg a helyüket, de védelmére szóljon, hogy ő ezt soha nem is állította. Nem mondom azt, hogy az összes videó, amit Tim feltölt, az mind megjátszott és mind kamu, mert simán lehet, hogy egyszer-kétszer kihagyja a lépés, viszont ez a borzalmas nagy hátránya ennek a műfajnak, hogy ezek után már nehéz lenne megkülönböztetni, hogy látva a jó színészi képességeit, ezek után már nehéz lenne megkülönböztetni, hogy Tim mikor mond igazat és mikor nem. Összegezve azt még szeretném hozzátenni, hogy én egy nagyon okos és intelligens embernek tartom Tim Morozovot, mert a horror műfajban a műsorai abszolút megállják a helyüket, nagyon jól fel vannak építve, pont úgy, mint egy igazi horrorfilm, lassan kezdi, apró neszek, zörejek, jön egy kis szünet, háttérzajok, halk zene, jön a csattanó, ezt így kell csinálni. Egy ilyen műsort felépíteni nem egy egyszerű feladat. Sőt, nagyon is komoly munka, de mint az a számokból látszik, megéri, és nem akarok Tim zsebébe turkálni, de az orosz CPM jóval magasabb, mint a magyar, szóval egy ilyen videó, amit már 500 000-an megnéztek, elég busás pénzt hoz vissza Tim zsebébe, de én nem sajnálom tőle tényleg, mert az a műfaj, amit ő képvisel, annak ilyennek kell lennie, jól csinálja. Ja, és amit még elfelejtettem, és amire még mindenképp ki szerettem volna térni, hogy a minőség is nagyon rendben van. Szóval így az összképet látva és a belefektetett energiát, munkát látva teljesen érthető Tim videóinak a sikere, mert tényleg le tudja kötni az embert, de viszont azt nem szabad elfelejteni egy-egy ilyen videó megtekintése előtt, hogy, és mint amire maga Tim is felhívja a figyelmet az 1 másodperces felhívásaiban, hogy ezek a videók megjátszott eseményeken alapulnak. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót és meghallgattátok a gondolataimat, a véleményemet. További szép estét, napot mindenkinek. Sziasztok!